Egy keskeny, háromablak szélességű, ma hússzínűre festett ház áll jobb oldalt, ahogy a Veszprémi óváros felé sétálunk. A Rákóczi utca 4 múltja ugyanolyan izgalmas, mint az, hogy most Európa kulturális fővárosa utcaképfejlesztési programjának keretében egy nyüzsgő étterem született. 200 évvel ezelőtt Halas János kirurgus fokhúzással, seborvoslással és érvágással is foglalkozó borbé műhelye volt itt. De e házban született meg segédje Francsics Károly, a Veszprém 1848-as eseményei dokumentáló könyve is, sőt, Auer Lipót veszprémi születésű világhírű hegedűművész szülei is laktak e házban. E nevezetes ház múltját és jelenét mutatjuk be sétánkon. A kulturális főváros kapcsán jött ez az ötlet újra, hogy akkor itt kéne valamit csinálni. A lenti üzlethelyiség volt első körben, amelyiket néztük, de aztán kiderült, hogy fönti két emelet is hasznosítatlan. És akkor úgy döntöttünk, hogy akkor nézzük meg, hogy esetleg a kettőt lehet-e ötvözni, és egy olyan fenntartható dolgot csinálni, ami a városnak is jó. Ez a vegetáriánus, vegán étterem, ami nem nagyon volt itt a tésztáson kívül a városban, illetve hogy egy ilyen közösségi hely is váljon ez az egész ház. Ezért csináltuk meg a középső szintet is, egy ilyen kis elbújós hely, illetve a felső szint hasznosítása is folyamatban, ami szintén alkalmas akár nagyobb közösségi társasági események lebonyolítására is. Megnyitottuk a teraszt egy ajtóval, hogy a vendégek ki tudjanak menni, ami egy egyedi dolog itt Veszprém közepén, hogy egy kis teraszon tudják az ebédjüket vagy a kávéjukat elfogyasztani. Tudomásunk szerint Francsics Károly is használta ezt a kertet, nagyon szerette a növényeket, és vélhetően ez a kis mögöttünk látható kert fűszernövények, gyógynövényekként termesztésére használhatta. Az legutolsó lakó, akinek az unokájával van egy kis kapcsolatunk, ő mesélte, hogy az ő nagyapja is nagyon szerette ezt a kis kertet. Kicsi, de mégis nagyon jól használható. Neki szőlője volt itt, termőszőlője. Mesélték, hogy egészen fel a harmadik szintig ment a szőlő, és egy kis csörlőrendszerrel tudta a nagyapjuk ezt üzemeltetni, hogy leengedte a szőlőt, leszüretelt, aztán visszahúzta, hogy az árnyékos rész megmaradjon. Zöldségnövényeket, zöldségeket is termesztettek itt a mögöttünk lévő kis kertben, és ezt szerettük volna mi is továbbvinni. Többen mondták már, hogy olyan, amikor ide kiülnek egy kicsit beszélgetni, hogy megállna az idő, és egy másik országban, egy mediterrán helyen lennének, és nagyon szeretnek itt beszélgetni. Mi úgy működünk, hogy egyedi ebédeket sem minden nap próbálunk változtatni, úgy, ahogy elérhetők az alapanyagok, tehát ezt fontosnak tartjuk, hogy fenntartható módon működjünk, és elsősorban a friss helyi dolgokat használjuk fel, és emiatt nem is nagyon tudunk kitervezni előre 2-3 hétre. Egy dolog van, amit most már nagyon szeretnek a vendégek, a híres Francsics krémes, aminek a névadója a ház egy korábbi tulajdonosa, ami egy vegán krémes, alul diótöltelékkel. Szeretnénk még mi főző tanfolyamokat, ehhez a szemlélethez kapcsolódó egyéb tanfolyamokat, megbeszéléseket, kurzusokat tartani, és akkor egy ilyen fenntartható kis közösségi civil központot létrehozni itt a város közepén.